Város. Ezzel a címmel még játékfilm is készült, amikor az 50-es évek elején hozzáfogtak a budapesti metró építéséhez. Jó estét kívánok, Wagner Bea vagyok. Arra, hogy az első szerelvény így suhanjon a föld alatt, 20 évet kellett várni. A pestiek sokáig mindenfélét pletykáltak a titokzatos alagutakról, például azt, hogy politikai foglyok építették, vagy hogy az elvtársaknak készült benne atombiztos bunker. Tény, hogy a metró óvóhelyként is szolgál, de persze kiderült, hogy a mendemondák nagy része csak legenda. Fővárosunk szocialista építőmunkában dolgozó tömegeinek szállítására már nem elegendő a föld feletti villamos. A minisztertanács határozatára már ebben az évben megkezdték 5 éves tervünk egyik legjelentősebb beruházásának építését. A dolgozó tömegek 1950-ben el se tudták képzelni, hogy a föld alatt közlekedjenek. Igaz, a kisföld alatt itt már több mint 50 éve használták, de most valami egészen mást ígértek nekik. Valami sokkal jobbat, szebbet és nagyobbat. Ezzel a politika azt akarta mondani, hogy az embereknek juttat valamit, egy jobb közlekedést. Lakatos Ervin egyetemista volt még, amikor a munkálatok megkezdődtek. Később főépítés vezetőként az összes fontos elvtársnak ő mutatta be a készülő föld alattit. A főváros különböző pontjain fúrótornyok jelzik a tervezett föld alatti gyorsvasút előmunkálatait. Rákosiék a vas és acél országát akarták fölépíteni, mindenhol dübörgött a munka. Szocialista városok nőttek ki a földből, és erőmű, vízlépcső, kohászati üzemek, gépgyárak. Az első 5 éves terv feszített tempót diktált, és benne szerepelt a metróépítés is, méghozzá moszkvai mintára. Kelemen János fiatal mérnökként 1952-ben került az építkezéshez. Azt meséli, a terveket szinte a rajzasztalról vitték az alagútba, annyira sürgették a munkát. Szinte párhuzamosan készültek az építkezéssel. De hát ugye a Szovjetunió az Magyarországra úgy tekintett akkor, mint csatlós államra, és hát a Rákosi időkben még az is szóbeszéd tárgya volt, hogy ne adj Isten, esetleg tagállama leszünk a Szovjetuniónak. Tehát az egész Szovjetunióban egységes szisztéma szerint épült a metró, és ők nagyon forszírozták azt, hogy úgy épüljön, ahogy a moszkvai. Kezdetben úgy tervezték, hogy 1955-ben az induló metró már utasokat szállít. Úgyhogy kellett a dolgos kéz, mindenkit fölvettek, aki csak bírta a kétkezi munkát. Erről is szólt Herskó János filmje, A föld alatti város, ami mutatva a metró fontosságát 1953-ban színes technikával készült. Hát ide jutottunk. Jó helyre! Más kérdés, hogy szinte a premierrel egy időben az építkezést egyik pillanatról a másikra leállították, de erről majd később. Kérem a következőt! Ez itt holdbiztos tipp. Nyomási pótlék, mélységi pótlék, veszélyességi pótlék. Meg kell játszani oda-vissza. Fölmehet 3000-re. 3000 forintot az 50-es években legfeljebb a miniszterek kerestek Magyarországon, meg a metróépítők. Igaz, sokra nem mentek a pénzzel, a jegyrendszer alatt nem igen volt mire költeni. Külön juttatásként viszont olyasmit is megkaptak, amiről az egyszerű halandók csak álmodhattak. Vajat, szalámit, kakaót, kávét. A jó fizetés persze nem csak a megbízható szakikat vonzotta, hanem azokat is, akiket máshol nem vettek föl. Vigyáztak is rájuk. Az AVO az, hogy mondjam, figyelt arra, hogy nehogy szabotáljanak, mert akkor az volt a jelszó, hogy az ellenség szabotál. És hát ellenség az volt bőven a metróépítkezésen, mert nagyon sok olyan ember dolgozott ott, akik régen hát bizonyos funkciókat töltöttek be, vagy gazdagok voltak, és elvesztették a lábuk alul a talajt, és azok odaértek a metróba dolgozni. A föld alatti gyorsvasút építkezése városszerte gyors ütemben halad. Az új és a régi vonal a Deák téren fog érintkezni. A propaganda mondhatott, amit akart, az alagútfúrás kézi erővel nem nagyon ment. Meg kevés volt a szakképzett munkaerő is. Fodrászból nehéz, lehet, de nehéz bányászt képezni. A legnagyobb haladási sebesség a napi 1 méter volt. Mind nagyobb szelvényekben folyik 5 éves tervünk egyik büszkeségének építése.
A dolgozók hazánk felszabadításának 7. évfordulójára tett felajánlásaikkal is elősegítik a gyorsvasút mielőbbi felépítését. A budapestiek többsége is lelkesen várta a metrót. Ez persze nem akadályozta meg őket abban, hogy különféle pletykákat terjesszenek a föld alatt kanyargó titokzatos alagutakról. Például azt, hogy rabok építik. Ezt viszont ma minden egykori építő cáfolja. Csak szabad emberek voltak. Volt politikai foglyok jócskán, sokan, akik önként mentek oda, hogy jól keressenek. A kupoláscsarnok a Népstadion melletti állomás kis mintája. Megalkotásában a legjobb magyar építészek működtek közre. Az egy elképesztő nagy építmény lett volna a tervek szerint, bizonyítván azt, hogy a kor politikája milyen fejlett, mit tudunk mi megépíteni, a népet hogy tudjuk mi szolgálni, ilyen jelszavakkal. Eredetileg úgy volt, hogy ilyen építményekben lehet majd lejutni a metró megállókba. Ha tovább tart az építkezés, talán ma is áll belőle néhány a városban. Mi mauzóleumnak becéztük, ami a Népstadionnál épült, egy ilyen 2 kupolás hatalmas nagy építmény, ami a budapesti építészeti hagyományoktól teljesen idegen volt, ez egy keleti típusú dolog. A monstrum egyedül a Népstadionnál készült el, de 56-ban megsérült, és aztán lebontották. A földtömeg megmozgatása nagy feladatokat ró a munkásokra. Ezt a szovjet gépek nagyban megkönnyítik. Az óriási hajtásban előfordultak balesetek is, sőt, halálos áldozatok is voltak. Amikor a Puskin mozi alatt beomlott a föld, egy 60 lakásos épület is veszélybe került. Akkor ezt titokba kellett tartani, mert a kormány az semmiféle ilyesmit nem engedett meg, hogy a lakosságot tájékoztassuk, és borzasztó erőfeszítésekbe telt, hogy sikerült a végén elhárítani a bajt. Itt egy ember meghalt az alagútban, 2 pedig megsérült. Voltak más áldozatok is, de azt mondják, a körülményekhez képest ez akkor nem számított soknak, a jövő érdekében. Íme a jövő. A mi föld alattink is a moszkvai metró mintájára épül. Munkásainknak és művészeinknek, tervezőinknek, iparművészeinknek épp úgy büszkesége lesz, mint a moszkvai metró is szívéhez nőtt a szovjet embereknek. A dolgozó tömegek nálunk döbbenten nézték a képsorokat a moszkvai metróról, ahol kristálycsillárok, stukkók, szobrok díszítik az állomásokat. Nálunk az volt a terv, hogy a szocialista-realista művészek alkotásai díszítik majd az állomásokat. Ott már elkészültek a freskók, a képzőművészeti alkotások, azonban még egy méterre se lehetett felemenni a földre, mert semmi sem volt az egészből. Barcsay Jenőt, a kor neves festőművészét is felkérték, hogy alkosson egy nagyméretű képet. El is készült, Evezősök volt a címe, de az illetékeseknek nem tetszett, meséli Konok Tamás. Minisztériumban mondják neki, hogy most Barcsay elvtárs, itt ugye a képen nagyon szép, nagyon jó, de tudja, ott van ez a nap, ez olyan szimbolikus jellegű, vegyél le a napot, és akkor minden rendben, akkor aláírjuk a szerződéssel. És kérem szépen, én nem veszem le a napot, mert a nap, úgyis akkor elkezdte magyarázni, hogy mennyire fontos egyensúly és egyéb szempontjából a képen mind forma elem. Becsapta az ajtót és kiment. Ez a szerencsétlen alkalmazott ez a hivatalnak, ez teljesen belesápadt, és ment utána, de Barcsay mester, hát ez közel 1 millió forint. És mondja, hát kérem, én akkor sem veszem le a napot, szóval ez óriási volt. Mire 1970-ben átadták az első szakaszt, már más idők jártak. A metrónak nem kellett annyira hasonlítania a moszkvaira. A terek azok ugyanakkorák voltak, mint a moszkvai metróban, de mondjuk sokkal egyszerűbb volt, hát nemes kőburkolatokat készítettünk, de semmiféle szobrot, csillárt, stukkókat, angyalokat nem engedtünk oda bevinni. De ez még odébb van. Előbb még 1953 végén leállították a metróépítést, teljesen váratlanul. Az az úgynevezett, ha erre céloz, Nimbus, az gyakorlatilag szertefoszlott abban a pillanatban, amikor bejelentette az akkori kormány, Rákosi, hogy leáll a metróépítés pénzügyi okok miatt, nincs tovább.
A már elkészült aknákat és alagút szakaszokat ott kellett hagyniuk a munkásoknak. Csak arra kaptak pénzt, hogy a már megépült részeket megóvják, hát ha egyszer még folytatódik a munka. Szigorú fegyelmi felelősség terhe mellett állították le az építkezést. Ez a kornak azt felelt meg, hogy börtönbe zárják azt, akit rajta kapnak, hogy építik a metrót. Meg volt, aki akarta tovább építeni? Igen, és ez a szerencséje a mai metrónak. A legenda szerint egyes szakaszokat egész egyszerűen tovább építettek, méghozzá pusztán lelkesedésből. Tény, hogy a leállítás után újabb alagútdarabok készültek el. Azok a szakik, akik szerették ezt a metrót, titokban, börtönveszélyeztetett helyzetben, kvázi az életüket veszélyeztetve állagmegóvást, feketén állagmegóvást végeztek az alagútban, illetve tovább építették az alagútat. A metróépítés hirtelen leállítása után a pestiek egy része pánikba esett. Attól féltek, hogy a félbehagyott alagútak fölött beomlik a város. Voltak, akik azt mondták, hogy tömjük be. Voltak, akik azt mondták, hogy csináljunk belőle gombapincét. És a valóságban is egy ideig a Népstadion állomás kiépített részein például autóraktár volt. Az autókernek adtuk bérbe raktárnak, de raktároztak ott hagymát is, meg sok minden mást. Azzal a ténnyel, hogy elindítjuk útjára az első metrószerelvényt. Aztán végül a metrópártiaknak lett igazuk. 10 év múlva újraindult az építés, és 1970-ben átadták a föld alatti első szakaszát. Az akkori pesti gyerekek, ma 30-40 évesek lelkendezve mesélik, micsoda nagy dolog volt mozgó lépcsőzni. Igaz, a pestieket erre előbb meg kellett tanítani. Szíveskedjenek vigyázni, és tessék megkapaszkodni a fenti mozgókorláton. És már akkor, a 70-es évek legelején készen voltak a 4-es metró első tervei. Igaz, akkor is úgy gondolták, az legfeljebb az ezredforduló után lesz kész. Figyelem, kérem az ajtók mellett vigyázni, ajtók záródnak, szerelvény indul.